Speibl és Hurvinek csehszlovák sorozatból a Speibl úr fellázadt című filmet. Főszereplő Földi Ottó. Egy jó hideg fürdő, balsam az idegeimre, akarom mondani a lábamra. Igaz, Zserik? Na, ifjoncok, szép kirándulás volt ez a mai, nem? Ne is juttassa eszembe. Talán keveslitek, nem volt elég. Dehogy nem már mindenből. Mondtam én nektek, hogy ez egy óriási, szépséges sétaút lesz majd. Hát ez az volt, óriási. Igaza volt abban, óriási, az már biztos. Érzem a lábamon. Ez legalább 15 kilométer volt. És hogy a tagjai belerosdásodjanak, délután is teszünk egy gyönyörű kirándulást a környékre. Ugye örülnétek neki? Nagyon, én már alig várom. Na ez az. Délután elviszlek benneteket. Mányicska, gyere, menjünk. Viszontlátásra. Nem. Én nem maradok itt, nekem csak egy lábam van, akarom mondani 2, ugyebár. Ez igazán nem nyaralás már. Jaj. Na de, atyám. Ez terepgyakorlat inkább. Nem vagyok-e én törékeny agg, akit kímélni kell? Úgy tűnik, hogy a nagyik különös örömét leli a testedzésben. Testedzés? A nagyitán álmában is menetel. Na de miket mondasz? Másképp nem is lehet elképzelni. Én békeszerető ember vagyok, szeretem a nyugalmat, a csendet. Meg a kávét. Azt. Meg hát... Nekem nincs szándékomban benevezni az olimpiára, akkor meg mind gyakorlatozzak. Nincs rá. Jaj, szükségem. Isten kirakta már megint az útba a lavart. Te, személyesen te. Én, ugyan. És most mit akarsz? Nyerjünk esetleg egérutat a nagyi elől, és elhagyott erdőkben rejtőzködjünk? Hallgass. Egyszer már megmondtam, hogy nem akarok itt maradni, és kész. Ennél maradok. Egy barátomnak berendezett hétvégi háza van a közelben. Üresen áll. Messze van ide. Nem. Készleteink vannak. És jól fel is vagyunk hergelve. Az is megvan. De hol van a kulcs? Egy részben, 2 gerenda között. Kunyhót könnyen fel lehet ismerni, a tetejére ilyen festett cserepeket raktak, a tévében is mutattak olyant. Mutattak? Mutattak. De hát ez remek lesz, atyám. Halihó, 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 mindketten itt is vagyunk. Halihó. Hagyd ezt az örökös dalolást. Megnézted a térképet rendesen? Na de miért? Kisé hosszúnak tűnik az út. Csak kitartás előre. Kitartás könnyű mondani, a hátizsákattól nem lesz könnyebb. Szedd össze magad, atyám. Nem bírom tovább ezt a súlyt. Nem bírom. Já už nemůžu dál, já to prostě neutáhnu. Jaj, Istenem, hol vagyok? Jaj. Uj! Az orrom. Mit keresel itt? Mintha valami kiesett volna a zsákból. Én meg úgy látom, hogy itt dús aratás készül. Hogy? Nézd csak, arra fazék virít a fán. Legalább valami. Ezt egyszerűen nem értem. Ez a terület itt miért nincs a térképen? Na jó, majd csak átrágjuk magunkat ezen is. Átrágjuk magunkat, azt mehetünk tovább. Elég jó hozzá a fogad. Az nem, de a balta. Hogyha egyáltalán képes leszek rá. Ez itt tiszta dzsungel, rémes, maga a dzsungel. Segítség, hol vagyok én egyáltalán? Itt vagyok, atyám. Hol itt? Itt, hát nem látsz engem. Mit csinálsz ott? Várom, amíg eszedbe jut, hogy ezt a kicsi bokrot meg is kerülheted. Ez persze. Hasonlít rád, mindig a könnyebb utat választod. Persze ez nekem is eszembe juthatott volna. Csak hogy az akadályokat megkerülni teljesen sportszerűtlen. Így van? Nem igaz? Azt mondod. De természetes, hogy ezt mondom. Na jó, Andi. Semmi bölcselkedés, hanem lépjünk ki. Isten. Hele, nemudrcuj a vykroč. Elképesztő súly. Pardon.
Ülj le, de óvatosan. Óvatosan. Ez húz engem hátul, amit látod. Mi azt tettél a hátizsákba? Hát, élelmet. Ugyan, az mind csak élelem lenne? Kicsikét azért gondoltam a szellemiekre is. Mi? Szellemiek? És a szellemi élet ilyen súlyos? Istenem, képes voltál az egész 3 testőt, és mellé az egész 20 év után beletömni? Ez igaz, az illusztrált kiadás 12 kötetét. Ne csüggedjél, atyám, szedd össze magad. Ezt ismételgeted jó 2 órája. Hoppá! Komolyan, légvonalba értettem. Erről van szó éppen. Én meg ezzel a puppal a hátamon. Nem, ezt nem bírom ki már tovább. Atyám, majd urrá leszel a nehézségeken. Amilyen nyűgös, akarom mondani, harcos te vagy. Úgy van, ahogy mondod. Urrá leszek persze, de a legfontosabb mégis az, hogy el ne tájolódjunk. Bojár! To víš, že to zvládnu pochopitelně, protože nejdůležitější... Mindig tudni kell, hogy mi legyen a következő lépés. Úristenem, segítség! Atyám, ha eltévesztetted az utat, azt hiszed, ott fogsz rá találni. Ne froclizz, inkább segíts! Mit csinálsz ott? Hát azt én is szeretném tudni, egy kicsit sikamlós itt a talaj. Hiszen mondtam neked, hogy vigyázz, itt a patak mellett mindenütt mocsaras. Veszem észre, húzz ki! Húzz ki, hurvinyek! Na ja, csak hogy daru nem áll a rendelkezésemre. Várj csak, atyám, várjál. Mindjárt. Hó, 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 fel a fejjel, közel már a segítség. Hurvinyek, érzéssel. Ó, jól van, inkább a kötéllel. Istenem, Istenem. Ne aggódj, atyám, minden menni fog. Már kint vagyok. Elég lesz. Pont így szibáltuk fel az autóját a direktor úrnak az első emeletre. Lazíts egy kicsit, lazíts. Na, jaj, ne siess annyira. Na, sietek. Te mondtad, hiszen, hogy lazítsak rajta. Nányi, húzz. Húzom. Aztán állj fel. A proféta szakállára, szegény bordáim. Teljesen kész a hasfalam is beszakadt, te aztán elintéztél. Állj fel, atyám, jól van. Álljak fel, könnyű mondani, még az a jó, ha nem esem vissza mindenestől. Így megkínozni. Ehhez képest Nagyja az ő erőltetett menetelésével. Kismiska, uram, csak nem tört be a bordám. De hiszen az egész a te ötleted volt, atyám. Tudom. Šmangody. Vydrž, vydrž. Ah, Vydrž. už. Ott is vagyunk a célnál, ott van, látszik már a hétvégi ház teteje. Hurrá! Végre lesz egy barátságos tető a fejünk felett. Hát ez mi? Micsoda? Az ablak. Nyitva, tárva, csak nem tolvaj. Csak hogy végre itt vagytok. Akit az Istenek kegyelnek, ide küldik. És holnap ismét vagy 10 kilométer a hegyekben. Ez nem vakáció. Ez minden bűnöm büntetése. Vezeklés. Már csak te csalfadémon, ezért meglakolsz, értem is, meg atyámért is. Meg a 3 testőrért. Jó bejöttetek a csőbe. A magyar változatot Fritz László, Füredi László, Gellén Attila és Ilosvai Kati készítette.